Már kezdő orvoskoromban, mint azonnal megcsapott engem az orvoslásnak a csodája, tépsége, és el is határoztam, hogy a lehető legjobb orvos lehetek, amennyire fel tud csak készülni. Ennek érdekében sokat tanultam, sokat dolgoztam, de aztán a sok tanulás mellett rádöbbentem arra, hogy csupán a nyers szakmai tudás nem elegendő. Az csak egy jó mesterember léte engem, és nem egy igazi valóság. Valami még hiányzik ebből. És akkor rájöttem arra, hogy a gyógyításnak van egy szakrásban a vonzata is, és aki erre ráébred, aki ezt érteli, annak számára a hit, a bizony támasztad, segítséget ad, biztos átért tud adni. És van egy másik, van egy humán vonalat is, vonal is, ami legtöbb lényegi az, hogy becsülni és szeretni kell a beteget. De nem csak a beteget, egymást is. Egymást meg kell becsülni, egymást is tisztelni kell. Az egészségügyi dolgozók tudják, hogy miről beszélek. Én nagyon büszke vagyok a munkahelyemre és a sportmunkatársaimra. Gondolok itt a nagyon jól képzett orvosokra, nővérekre, műtőistőkre, adminisztrátorokra és mindazokra, akik a háttérben a téma kevésbé látványos, de mindenképpen szükséges munkát. A orvosi tevékenység, a szakdolgozó tevékenység nélkül olyan, mint egy tartó. Ha nem hiányzott ketalában, már pedig anélkül nagyon nehéz hát valami teljesítményt felmutatni. Én úgy gondolom, hogy mi, akik különböző beosztályban, különböző területén dolgozunk, mi együtt képezünk egy egységes egészet. Egy test vagyunk. Ettől nem létezhetünk egymás nélkül. Mai napig én hálás vagyok azokra a műtősnőkre, akik annak idén sok-sok év ezelőtt meg tudtak operálni. Én úgy hálás vagyok azoknak a nővéreknek is, akik megtöltöttek a beteg szeretetére, és kisegítettek minden alkalommal, mikor szükséget éreztem erre. Most is hálába gondolok rájuk, és köszönöm nekik, nem először, lehet, hogy utoljára. Sajnos az egészségügy hát nem kapja meg azt a tiszteletet, elismerést, becsületet, megérdemelnek. Ez a mai nap egy kivétel lenne, ha többen lennénk, mert ez a nap róluk szólna, főleg a lábban, főleg betegányban a dolgozókra. Most a nap fény rájuk hullanak, és nagyon megérdemelni. Én ezt tudom, hitem, hiszem is vallom, és nem csak most mondom, ez a munkatársaim, én azt nem mondom, ők is ezt mondanák, hogy ezt nem lesz a haját tőle, és nem csak mondom, így is értek. Most azért én a beteg is azt kívánoltak, hogy érezzük át, hogy most mégis az ápolódókról van szó, betegányban a dolgozókról van szó, a néztene nem egy csekerülőkről, hanem egy csekerülőkről van szó, akik mindent megtettek azért, hogy a betegekről valamennyire megjövőhassuk. Most azt kívánoknak, hogy legyen egy képestény, legyen, hát, érezzük jól magunkat, és köszönjük.